Tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorlom. Tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorlom. Alakuló ülést tolnám. A képviselőket tekintve az előző önkormányzati ciklushoz képest egyértelműen a legjelentősebb változás, hogy Appelszoffer Ágnes polgármesteri helyét 10 év után Balogh Zoltán veszi át. A politikus a Tolnavárosért Egyesület jelöltjeként kapott mandátumot a június 9-i választásokon. A városvezetőnek azonban nincs többsége, hiszen a képviselői mandátumok eloszlását tekintve megmaradt a kormánypárti többség. Mi mindig azt tartottuk, hogy a pártpolitizálástól távol tartjuk magunkat, az országos nagy politikával nem foglalkozunk. Tolnaváros fejlődése érdekében én úgy gondolom, hogy a két frakció tud együtt dolgozni, és nem lesz ezzel probléma. A két frakció között folyamatos az egyeztetés. Berta Zoltán úgy fogalmazott, szeretnék, ha a jövőben minél gazdagabb, minél jobban élhetőbb város tudnának fejleszteni. Szeretnénk ezt a töretlen fejlődést folytatni tovább. Természetesen polgármester urat mindenben fogjuk támogatni, hogy ezek az elképzelések zökkenőmentesen megvalósuljanak településünk és az itt élők érdekében. Az alpolgármester választásáról szóló napirendi pontot a polgármester javaslatára a testület visszavonta, így erről egy későbbi időpontban döntenek majd a képviselők.